Te lófasz, mert még tegnap nem harapott meg, de ma megharapott a hülye. Jaj, hülye. Udorítok. Hallgassál már. Nyom egy benyújt a szájába. Nem. Hogy lett ilyen ronda? Miért van közeledek hozzá, annál jobban. Ne fújjad, kérlek. Jó, akkor meg csinálj egy kicsit. Filmed ezt is. Nem érdekel, ez ronda. Ne no! Na, csinálj valamit neki. Ennyire fél? Ami. Ne no, ne vegyél nyüvet, ez olyan ronda. Elszartam. Ennyi. Menj a fénybe. Engem nem tudta hülye nyüvet. Gyere, gyere, gyere. Ezt is harap? Harap, honnan tudjam, harap ám. Tegnap úgy benyomtam az kezemet a szájába. Vedd már el a kezed. Kínzottam. De vedd el a kezed, de nincs fény. Nem ki. Ne meg. Na, annyira ronda. Csak ilyen idiótáratai tud lenni. De.